Hova tűnt Damon Hill? Hova tűnt Damon Hill? Midlandnek, illetve Schneidernek a pénzügyi nehézségei vannak. Azt mondja, na ennek a Schneider... Hoppá! Azért veszélyes, Irvine vonul vissza a boxba, még a szemébe is került valami, lehetett látni, hogy az alkatrészeket dobálja kifele. Ez a Donát kacsára hasonlít ez a srác ezzel a sárga bigyóval az arcán. Srácok, ezek a klónok, ezek meg a Ferrarisok. Nincs is jobb, mint egy ilyen kellemes nyári zápor, megmondom neked. Így az Eiffel-hegységben, nem? Komolyan mondom, ilyenkor a gyönyörű siófokra kéne mennie mindenkinek, hisz verőfényes napsütésben gyönyörűen lehetne a plázson napozni, ehelyett az esernyő alatt itt gupasztanak. A gumiüveg. Lehet, hogy ez nem is pezsgő, hanem gumimaciszor? Na. Gyula, ettől pattant föl. Azért, akár onnan is nézzük, Verstappen, Irvine, Verstappennel, Verstappen, Irvine megpördül, és Ralf Schumacher is kiesik. Hát nem nagyon keveset kapott. Hát ha megint el tudják rontani a kerékcseréjét. Még vág fejbe, persze. Rajta maradt a töltőcsomag. Hát, hogy itt nem durrant el az egész box utca. Na, az FIA-nak lesz dolga, kérem szépen. Vesztette a versenyt, hogy az egyik Westphalen, McLaren, Mercedes. Na. Na. És most gyulladnak ki a piros zászlók, vagy lámpák. Hoppá, és beteszi Trulli! Hát és mindenki elmegy neki! Hát most Ralf Schumachernek sikerül-e? Igen! Ha-ha! És megjön Barrichello is! Hát Fisichella elvérázott minden, Schumacher is meg fogja előzni az alagútba! Sárga Jordanben Hill, jobb kéz felé önöknek, hogyha szemben ülnek a tévében, mert gondolom, hogy szemben ülnek vele. Coulthard és mögött a piros Ferrariban Schumacher. Häkkinen az első! Villeneuve a második, és valaki neki csapódott ott hátul a falnak. Az egyik McLaren Coulthard autója az, és Schumacher is belekeveredik. Tömegbaleset a rajt után, mindenki összetöri magát. Hihetetlen, a kanyart megúzták, és aztán egy roncstelep lett az autópálya. Hihetetlen! Hoppá! Hát most úgy döntött, hogy fölzárkózik, nagyon komolyan megjött. Ez most szép volt. Kis elektromos gokkárttal. Ez hihetetlen. Most föltölti. És Massa jön a boxba. Vaj, miért? Csak úgy jött. Aha. Na, ha ezt én megértem. Massa! Ezért. Ja, azért jött ki a boxba, mert kiesett a boxba. Hát innen értek minden. Csapat miért lepődött? Igen, hello! ő magát... Kolléga a szervizbe. Bá! Giancarlo Fisichella. És sárga zászló, nagyon rossz helyen is van Fisichella, menjél onnan! Csúszik le, nézd meg, csúszik le, nem tapad be az autó, és itt körbeautózza! Itt jön, és kívülről körbe fogja autózni! És meg is jön! És kívülről, és leszakad az autó, és mind a kettőnek vége! Hát nem hiszem el! Jenson Button nyert! Vettel versenyének vége! És Kubica jön első vezetőszár nélkül, és Vettel is jön, de nem tudja kordába tartani az autót, és Kubica is oda csapja! Hát elképesztő! Bejön a safety car, és mögötte fognak befutni! Annyi történt, hogy na most ezt még megpróbálom alapon. Belenyúlt a váltóba, és az ott szétküldött mindent.